Na, akkor mindjárt meglátjuk. Most jó, vagy nem jó, vagy most mi van. Skacok, az a baj, hogy nem tudok vele mit kezdeni, tényleg. Tehát egy fasz ki van. Mindjárt meglátjuk. Igen. Pillanat. Elvileg jó, hát meglátjuk. Rohadtul remélem, hogy jó lesz, mert... Na. Oké. Igen. Na. Jó. Most lehet, hogy igen. Na most nem raktam át a csetet. Élő csevegés. Úgy. Átraktam. Most már nekem élő csevegésen vagyunk. Jó. Igen. Mit akartam? Ez megvan. Igen. Na, most már jó lesz. Elvileg. Remélem. Most állítgattam egy kicsit. Jónak kell lennie, skacok. Jó lesz ez. Na. Jók vagyunk, jó lesz ez szerintem. Bizakodó vagyok. Meglátjuk. Bocs, még egyszer. Mondom, ide állítgatom, még stresszteszteltük egyébként ezt az egészet, azért nem értem, hogy minek droptunk el frémeket. Na. Full HD lesz? Nem, 4K 60 fps lesz a műsor. Mint ahogy én is 4K 60 fps-ben vagyok itt, szóval jó lesz ez. Elvileg. Remélhetőleg. Igen. Micsoda? Na, üdv mindenkinek, akkor skacok, sziasztok! Újra. Igen. És akkor 2 perc. És kezdődik az egész. Juhé. Na, végre. És remélhetőleg így jók is leszünk. Mondom, skacokat, tehetitek, 4K 60 fps-ben nézzétek a streamet. Jó lesz. Jó lesz. Igen. Venom, szia, hi everyone. Szia Venom, Hali, ciao, ciao. Oké. Megint hello, igen, megint sziasztok, üdv, bocsánat, igen. Ja, jó lesz ez, skacok. Nem lesz ezzel baj. Nem lesz ezzel baj. Jó, még tesztelgetni kell, hogy mit bír. Igen, föl meg letöltésbe. Igen. Itt főleg ugye, ilyenkor ugye főleg a feltöltés a legfontosabb, tudjátok. Tehát nem a letöltés az internetnek, hanem fel. Ja. 2 perc és jön a Shendund. Igen. Mr. Dromedár, szia! Szevasztok! Ciao, ciao! Na, jó, skacok! Át is rakom itt a képet. Bocsi. Oké. Na, hát akkor, skacok. Kezdődjön a Summer Game Fest 2025. Köszöntök mindenkit, remélhetőleg nem dobunk el frame-et. Az est házigazdája Mörkli Mário. És köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt vagytok. A like ingyen van. Adok rá egy kis hangot. És mindjárt Jeff is megérkezik az idióta videórával, meg minden. Rakom is át akkor a képet. És akkor, skacok, olyan játék megjelenések lesznek, hogy beszarunk. Már bocsánat. Kezdődjön a Summer Game Fest. Yes, sir. Na. 4K 60 fps-ben nézzétek. Please welcome to the stage the creator of the Game Awards, Jeff Keighley! I love the energy! Hello, everybody, and welcome to Summer Game Fest, a showcase to celebrate what's new and next in video games
Now, every year, we have the distinct honor of coming together to spotlight the boundless creativity that defines our industry. Thank you all for joining us and giving us your time. And special thanks to Dante. I was reading my feed this morning and saw that he canceled a date, and he hopes I don't disappoint him. Dante, we're going to do our best to make it worth your while. We have a really fun show ahead. Over the next 2 hours, we're going to give you a whirlwind tour of dozens of games from studios big and small. From Lego bricks to puppets, zombies to Marvel heroes, this show has a little bit of everything, including, yes, some brand new game announcements. Új játékbejelentések is lesznek, nem csak olyanok, amiről tudunk. Jó. Now, before we dive into the excitement, let's take a moment to recognize just how dynamic our industry has become. Here's a look at the top 10 selling new games on Steam so far in 2025 by units, according to Game Discover Co. Lots of great games. Now, the list includes beloved franchises, but sitting proudly at number 1 with over 13 million units sold since February is Repo, a groundbreaking indie game crafted by a passionate team of just 10 people at Semiwork in Uppsala, Sweden. And closely trailing it is Schedule 1 from TVGS, a solo developer in Australia. It's inspiring that these indie creations stand side by side with heavyweights like Monster Hunter Wilds and the Oblivion remake. Absolutely. Now let's also applaud Claire Obscure from Sandfall. Okay. Claire Obscure. They might get some nominations at the end of the year. We're not there yet, but it is a monumental achievement, earning the highest user Metacritic score ever recorded for a game, all from a team of under 30 developers who bravely stepped away from big publishers to forge their own path. One thing is clear. With digital distribution and engines like Unreal, today's most innovative projects increasingly emerge from outside the traditional publisher system. And that's something to celebrate. But with more than 18,000 games released on Steam just last year, more than double from 2020, the challenge now is discovery. And that's precisely why events like Summer Game Fest, our partner showcases happening all weekend long, and initiatives like the Steam Next Fest are so essential. These events help remarkable games, big and small, find their audiences. And hopefully, if you're watching this show, you'll discover your next favorite game. So, in that spirit, let's kick things off with a game from an independent studio who is thinking very big. In 2017, 4 developers broke away from AAA publishers to chart their own course. Today, they're a thriving independent studio of 30 creators. And what you're about to see is a powerful testament to what passion, freedom, and a small, dedicated team can achieve. Let's take a look at our first new game announcement. Késik a szöveg. Na, új játék, figyeljetek! Mortal Shell 2. És meg is szexualizált a YouTube. Ez Mortal Shell. Souls-like és Mortal Shell 2. És jó a zene. Connor, szia!
Igen, volt egy ilyen érzésem. Jó, és jön mindenre. Király, 2026. Jó. Igen, az első az nem volt jó. Az egyetlen Souls-like játék, amit nem játszottam végig talán. Galactus fight, or even live at risky reels. Over the years, Fortnite has innovated with mass-scale live in-game events. Nyugodt vasárnapi délutáni matiné helyett jó lesz. Fortnite is set to do it again across console, PC, and phones. The Death Star's super laser is charged and ready to decimate the Battle Royale island. But there's still hope. You and your friends can join the fight. Here's the first exclusive look at what you'll be part of tomorrow in the brand new live event, Death Star Sabotage. Na, ez holnap indul az event. Fortnite-ba. Azt mondja, nem rossz, és játék mikor lesz. Sajtos Battle Royale. Think I saw Jonesy. All right. Right now, it is an honor to welcome to Summer Game Fest a legendary game creator who is set to release his latest project in just a few short weeks. With each of his games, he pushes the gaming medium in bold new directions, and we are honored to have him with us for the first time at Summer Game Fest in person. Please, everyone, join me in welcoming the great Mr. Hideo Kojima! Ki más? Na, halálos strandolás 2. Aki, great to see you. Mr. Kojima, here we are. The world tour begins at Summer Game Fest. It's great to have you here. We are so excited for DS2. So, let me ask you, Mr. Kojima, you've worked for many years on this project. What do you hope players take away from DS2 when they play it later this month? DS1 が出た後にコロナになったので、 Well, we hit the pandemic after we released 僕ら皆さ DS1. ん、コロナを体験したと思うので、 Everyone experienced コ the ロナを体 pandemic. 験した中での So, 新しいつながりというか、 I wanted to それをも show う一度ゲー something ムをプレイし new ながら、 connection 考えていただきたいと after 思い we ます。 faced the pandemic. So I want everyone you to think about that when you play this game. Okay, well, talking about playing the game, it's coming out later this month, but right now I know you prepared a special exclusive clip for SGF. Let's take a look at this. はい、Úgyhogy ne a játék, amikor elfelejtős Kojima, aki eltört a nyelve. Over here, please. Gábor nagy, üdv a tagok közt, már 11 hónapja, azt a rohadt. Bocs. Fél órás klip, dőljünk hátra. No smoking, please. So you are Neil Varner. Mm-hmm. What do you do What do you do? for a living? I'm a porter. Igen, Gábor, így van. Igen, ingyenes Thank volt. you. We're good for the day. Okay. Thanks. Neil. What? So you made it there. Nem, a Family Guy-hez nálam volt, amikor valaki feliratkozik, vagy valami csatornatag jön. Bocs. You really don't remember me. The girl
Habos márolás lesz. Stop! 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 Lenyomott, tesók. Well, that was a clip from the game, a cutscene. We saw a first glimpse of Neil and Lucy, and we nagyon met tetszett, them csak in az the a trailer gond, back hogy at South by semmit nem Southwest. tudtunk We meg a got a little bit játékból. more of them here. Zseniális. Tell us a little bit more about this clip and the characters of Neil and Lucy. まあ DS2 で非常に重要なキ In ャラクターです It's a very important character, ニールとルーシ Neil ー and で Lucy. まあちょっと詳しくは言えませんけ I ど can't really say because there'll be spoilers. 手にカニ座の刻印が You 2人ある saw the cancer mark on both of their すごい hands 深いつながりがあって So they have これが this 物語に deep 大き connection く関わってきます and で reveals 前回 throughout the ク story. リフっていう人気キャラクターがい And ま last すけど time on DS1, Azt we adnám, have Krisz. Cliff, Azt who adnám. was played by 物語的に Max. は彼はもういなくな And った of の course, で by story, you まあ know, 2では出せ he ない will not be in で今回 DS2. ニールっていうのが But マッ this トさ time, んの代わりというかそ Neil の will 同 be じような like 役割を担って playing like the role that 登場 Max します did for DS2. Mindörökké sorozatból inspirálódott? Cliff was a very Nem popular ismerem a character. sorozatot, mindörök. But I think Okay. We have to kind of like top that character. So Luca Amúgy igen, Moneyman was a Gergő, great tényleg. actor, and I think it was great. He did a great performance, so I think you'll like this new Ennek character. annyi értelme volt, hogy közben felcsendült a Well, the matát. game's going to be out in 20 days, so I'm not going to give Ez any jó, spoilers. ez jó. You know, that's I what know. I Én brought sem értem, today. hogy most But ezt, there is ez more most to share, and bemutattak egy you won't have jelenetet, to amíg wait se very eleje, se long vége. to learn more about the game. Actually, this Sunday, as part of Summer Game Fest, you tune into the DS2 Azt mondták, hogy live 20 game nap múlva premiere, jelenik meg a where játék, Dale szóval nem will be akarok joined többet by many spoilerozni. members of the cast. He'll be sharing a new demo of the game, live gameplay demo, alongside Elle Fanning and Troy Baker, and I'll be there hosting it. And let's just say this is not the last that you've seen of Neil this weekend, and we'll leave it at that. ニールのゲームプレイシーン I'll show you the gameplay scene 見 of に Neil. 来てください So hope you Mystic enjoy. Versailles. Will join us Sunday too. Excellent. All right. Thank you so much. Hideo Kojima, everyone. Great to see you, Mr. Kojima. Thank you. Hide jó, hogy Kojima itt volt. Na, All right. And now I'd like to introduce my co-host for Summer Game Fest. She's along for the party, a veteran games journalist on GameSpot and the co-host of the Friends Per Second podcast. Please join me in welcoming the incredible Lucy James. a csajnak a súlypontja olyan annyira hátul volt, majdnem hanyat esett. Thanks, Jeff, and hello, Summer Game Fest. I am so excited to be here this year. Thank you for having me. Now, we are honored to reveal an exciting new project from Raw Power Games, a new team headquartered in Copenhagen, Denmark. Here, you can engage in intense combat, fight for land, glory, and legacy, and lead massive armies into epic scale battles, as narrated by actor Tom Hardy. Tom Hardy a főszereplő? Ez nem ő. Thou shalt not kill. Unreal Engine 5-ben van. Oké. Okay. So the priests tell us. So the Lord commands. A hangja ő. Oké. Okay. Új játék. Oké. Okay. Lássuk. But ambitious men do not listen. Időközben megtanult beszélni. No war. But war found me. I became like them. I took up the sword, prayed I could win redemption through my deeds. But some paths, once taken, have only one ending. I shall find no peace. On this road, there is only death. Forge Your Destiny. Ez már, igen? Ez TPS játék? But that's just my story. Jó néz ki. Go write your own. Jó néz ki. Chronicles, Medieval Chronicles. És Unreal Engine 5-ös lesz a játék. Oké. Okay.
That was a very cool new project in a brutal European medieval world. Now it's time to hang on to the edge of tomorrow. Sonic Racing Cross Worlds is a thrilling new entry in the legacy of racing action games within the Sonic franchise. Cross Worlds brings other worlds and familiar faces to Sonic Racing, including surprise guest characters being revealed here at SGF for the first time. Király! Micsoda a felhőkarcolókban pedig lesznek liftek is lesznek, kapaszkodj, állítok több mint 700 bejárható épülettel jön a GTA 6. Az lehetséges, igen. Az simán lehetséges. Az brutál. Tom Hardyban egyet szeretek, a szinkron hangja. Amúgy tényleg. És tényleg. Lehet, hogy totálvár játék lesz egyébként EP, csak mégsem, mert TPS lesz az egész. Szóval, hogy nem felülnézetes, nem stratégiai játék. Sonic Racing, jó. Coming in September, but that is not all. We'd like to introduce the man behind the creation of everyone's favorite blue hedgehog, Takashi Iizuka. Thank you, Jeff. I'm honored to be here to talk about our latest Sonic Racing game. Sonic Racing Cross Worlds is the next generation of the Sonic Racing series, developed by Sonic Team and the Sega Arcade Racing Team. You can feel brand new experience from the new future travel ring, which you can warp in the race. Also, unlike another kart racing game, this game will have online cross-platform matchmaking. Yo. So you can race against all of your friends across all of the platform. Kapta halt. Lastly, I have one more thing I'd like to show everyone here today. Okay. Take a look inside of the travel ring. Anyám borogas. Mein Kampf. Jön a Sonic Mein Kampf. Minecraft and Sonic. I guess you could say, you gotta go craft. Well, I gotta laugh. That's all I want. That's all I want. Next, we're excited to reveal a brand new action RPG from Bandai Namco Studios. Embark on a journey across a dark fantasy world and uncover a vast story that eclipses time. Midori no Mi, igen. Elvileg TPS RPG. Igen. Na, ez Bandai Namco. Ez micsoda? Ez Bandai Namco. Lies of P2? Nem. De? Nem? Hát ez kicsoda ez? Time. For some, it heals. Annak egy gyertya volt a fej az arcán? Jó, csak kérdezem. For others, it wounds. And for our world, it promises only oblivion. Our hopes lost long ago. Ez mi? Ez valami Souls-like játék lesz nyilván, de mi? But you, vagy ez Fortnite? De nem, mert Bandai Namco. You have the power to change all of this. Ez új IP? DMC? Nem, nem. If time were a weapon to wield, csak nem. Could you undo the sins of ruin? In this time, or maybe the next, you'll find how to save us all. Ez micsoda?
Hát ez full Devil May Cry. Tehát ez full Devil May Cry. Mi történik? Code Vein 2, na erre nem gondoltam. Oké. Eszembe jutott volna. De annak sokkal stilizáltabb volt a grafikája, azért nem gondoltam rá. Annak sokkal nagyobb volt a kontúr a karakter körül. Konkrétan annak volt, ennek meg nem. Ezért nem gondoltam Code Vein-re. Oké. Jó. Shadowman, szia, Hali! Na, ez érdekes, ez mi? Oké. Jó amúgy a látványvilága. End of Abyss. Oké. Ez is valami új cucc, jó? És ez is Unreal Engine. That was a very moody, cool new game. That was End of Abyss, the debut title from Malmo, Sweden-based Section 9 olyan volt, mint a Little Nightmare, hasonló volt a stílusa. Első ránézésre nekem is. To the Epic Games Store and consoles. Next, we'll step into the black and white world of rubber hose animation with Mouse PI for Hire, developed by first-time developer Fumi Games, published by PlaySide, releasing later this year. Here's a quick new look at the game and the reveal of a familiar voice. There's something rotten at the heart of Mouseburg. Crooks beware. Detective Pepper's in the house. There are those who have bent the city to their will. Ja, amióta ugye a Disney jogok ugye kikerültek, vagy kikerültek a jogok a Disney-től, mindenki most már csinálhat ugye Mickey Mouse, meg Mici Mackó, meg mindenféle izékat, ugye ilyen játékokat, meg filmeket. Oké. Another role for Troy Baker. All right, that's not all from PlaySide. Now comes the announcement of another ambitious project from this independent Australian developer. We've been talking to them for a while about this project, which builds on their recent launches of Kill Knight and Age of Darkness. But this takes things to a whole new level. It's a premium, real-time strategy game built for PC based on one of the most iconic fantasy franchises in the world. No, RTS. Let's take a look. RTS. Az mi? Trónok harca? Ez Havas John? Az, mondtam én. Trónok harca játék. Steve Mike, szia! Havas John, hogy nézel ki? You may think you know how the game is played. Jó, hát beszarások, hogy néz ki. Tudom, hogy CG, de akkor is. But this is not the game you know. Ugye, vagy úgy néz ki ez az átvezető CGI trailer, mintha igazi lenne. De kaja. This is your legacy. Hát olyan csak kéne hozzá akkor 15-20 ezer dollár alsó hangon, hogy bemutassanak belőle egy 30 másodpercet főműsoridőbe. De most már szerintem többet. Nem is így volt a sorozatban. Fúj.
A szarügy. A visszatérő. Oké. Tehát Trónok harca RPG. War for Westeros. Jó. Gameplayt nem kaptunk még, de kíváncsi leszek rá. A jegygyűrűk ura. Az kemény. All right, now it is time for the global reveal of an FPS action adventure RPG. FPS RPG? Na várjatok, valami van. The great Silkovsky once said, one could count 1,000,000 billion suns in the known universe. Júdás? Nem. Várjál? It is said, if they were out there, they would have visited Earth. Ez mi a tököm? My answer is, maybe they will visit us. But time has not come yet for this. Várjatok már. Tudom. Pár éve jelent meg az első része. Atomic Heart 2. Igen. Oké. Letilt majd a YouTube. Ez miatt, a zene miatt. Úgyhogy beszoktam, de... Rohadt jónak tűnik. Igazából már az első rész is jó volt amúgy. De itt már látszik, hogy rengeteg pénzt kaptak rá. Na, azt nem tudom. Jó kérdés. Elsőben Mick Gordonnak a zenéjében baromi jók voltak. Atomic Heart 2 is in active development at Munfish on Unreal Engine 5, a spiritual successor to the first game with a retro-futuristic world on a global scale, and this time there's a greater emphasis on RPG elements and player freedom. But that, believe it or not, is not all from Munfish today. Ezt hogy érted? Mit hoztok még? Még valamit csinálnak a Munfishnél. Is it recording? Yeah, it is. It's in the sky, a giant cube. Ezt hogy érted? I can still barely believe it myself. Azt hogy érted? When it showed up, I was in the lab. I didn't even see it. You know? I felt that same fear, though. A terrible sense of my own powerlessness. Most ez micsoda? How did the whole of humanity miss it? And did we actually miss it? What if the cube didn't appear, but revealed itself? What if it was always there, and we only just started to see it? Azt a kurva. Jó, hogy gameplayt kapunk, aha. Az veszélyes volt.
Hogy mi? Ez egy másik játék, tesó. Hogy mi? Cute little guy. The Cube is yet another new project from Munfish, an MMORPG shooter set in the Atomic universe on a massive levitating cube. You can see there where the edges are constantly rotating to create unique gameplay combinations that are ever evolving. All right, let's jump into the Marvel Cosmic Invasion universe. The new retro beat 'em up coming to PC and consoles this holiday with multiplayer fun for up to 4 players. You can pick between 15 Marvel characters to play, but so far only 7 have been revealed. Well, now it's time to meet the next 2. Az beszarás. Ez egy zsírú játék lesz konkrétan. Oké. István, csöcsök és segítek első napos, abba a pillanatban. Oké. Hát Atomic Heart 2-re abszolút nem számítottam, főleg nem egy olyan spin-offra, még mellette, ami konkrétan FPS MMORPG lesz. Szóval így hello. Spin-off. És rohadt jónak tűnt. Bölcsen csinálnak egy több részes dolgot a meglévő cuccokból, így kéne Rockstarnak is. Hát így csinálták, csak már 14 éve nem. Igen. Azt hogy érted? Ez mi? Onimusha? Ez az új Onimusha? Az Unreal Engine. Vagy... Ha nem, akkor rohadtul hasonlít. Mindegy, ez új Onimusha, nem? Az biztos, István. Ja, ez új Onimusha lesz. Vagy Neo. A Neo 3-at már bemutatták, már le is szedtem a demóját. Mondtam, Way of the Sword. Jaja, oké. Annyi. Neo, a legtöbb adható. Neo Shima. Bocs. That was a new look at Onimusha, Way of the Sword, which we announced back in December at the TGAs. It is coming in 2026 and will be playable this summer at Gamescom. Now let's completely switch gears. You guys all know I love my puppets, and this next project is one I've been tracking for a few years, as a team at Sonstring Studios is using Unreal Engine 5 to create an insane digital puppeteering pipeline. It's actually a thing. What you're about to see is running completely in real time in Unreal, and I cannot wait to play it. Here is an unexpected new game announcement that combines comedic storytelling and arcade fighting action. Nem, tényleg nem. A Neo az semmit, kunka. Ja. Én leszettem PS5-re a Neo-t, és... Ez csúnya. Hát most mit mondjak erre? De cserébe legalább nem fut jól. Mármint 30 FPS quality módban a Neo 3 demója, és nem szép. Ez egy régi grafikus engine. Tibor! Bocs. Azt mondja, szevasz, faszi? Azt mondja, tekerjétek vissza. Azt mondta, szevasz, faszi. Dux Gamer and Music. Az igen. Szia. Egyébként a Witcher 4 első ránézés, és tiszta Witcher 3 a környezetek, stb. Hát megpróbálták ugyanazt a környezetet így... úgy
visszaadni, hogy látszódjon ugyanabban a világban van benne. Fielded Boxing. Én már nagyon várom ezt a játékot, ja? Nem. Igen. Ez így van, Midronomi. Egy jó párat. Super fun. Gotta wishlist that, right? All right, well, next it's time to see the announcement of a brand new game in Deception We Trust. Okay. An ancient white castle deep in the mountains, lost to time and legend. Only the chosen find their way here. What the fuck? Gathered from every corner of the earth, divided yet bound. Wolves and lambs, engaged in a perilous dance of wits, a game where truth is but a shadow. Enough theatrics. I'll get to the point. Killer Inn is a murder mystery action game. The killers lurk elusively in plain sight. Kill someone, and a clue will remain. Szóval benn vagytok. Hair, fingerprints, blood, clothes. The lambs scramble to find clues, one step closer to unmasking the culprits. Who is guilty will eventually come to light. Wolves win by killing every lamb. Lambs win by booting out every wolf. Such simple rules, but there's so much more to this game of murderous mystery. Complete quest to level up by items with the gold you earn. Loot chests for weapons and armor. Steal items, blow up opponents, poison others, place traps, discover one of your own is a wolf. Killing not your taste, then you'd better escape the castle. Az Atomic Hearts nyílt világú játéke, Viktor? Én nem annak mondanám, inkább semi-open world-nek, viszont a második rész nagyon úgy néz ki, hogy open lesz, mert ott már autóvezetés, mármint rohadt távolságot megtérnek, ilyenek már minden van benne. Ez a Killer Inn-be tiszta Fortnite-os volt, mikor ment előre a csaj és a googolásba felállt. Na ugyanaz az animáció, igen. Using social deduction skills to win. All right, it's hard to believe this next game was first announced at TGA in 2021. And though it's been a while, their recent tech tests prove that some things are definitely worth the wait. I'm of course talking about Ark Raiders. This is one of the most anticipated games of the year, and we're excited to share a new trailer which will tell you more about the mystery surrounding the world of Speranza and the long-awaited launch date coming later this year. From Embark Studios, here's the world premiere of the release date trailer for Ark Raiders. Ja, ezen múltkor játszottunk egy-két órát. Mindig a komornyik a gyilkos. Hát mert mindig olyan komor. Igen. Breathe. Let your body settle into a slower rhythm. Igen, itt ez a rész egy sima egyszerű állókép volt csak ugye a menübe. Én most hallottam, hogy a Cyberpunk az kapni fog valami komolyabb DLC-t, majd a későbbiekben, vagy ilyen patchet, vagy valamit, ja. Volt valami elvileg, ja, ezzel kapcsolatban. Meglátjuk. Ark Raiders, ez nem lesz rossz, ja. Elég jónak tűnik. Ezt komoran mondod? Ez jó. Komoly gyík a nyírkos. Jó. Október 30-án viszont érkezik. Oké. That's right, everyone. Ark Raiders is coming October 30th, 2025 for PC and console. Congrats to Embark Studios. All right, Dune fans, now you can finally step onto the world of Arrakis yourself. Dune Awakening combines the survival and MMO genres with a thrilling cinematic story. It arrives on PC in just a few days on June 10th, but you can play it right now in Steam Advanced Access. Here is a Június 10-én érkezik a Dune játék.
dűne, összedűne, de aztán mégsem. Igen. Egyébként annyira nem annyira combos a gépigénye az Arknak. Legalábbis nem vettem észre, hogy annyira rosszul futott volna. Ja, azt néztem én is egyébként, Gergő, igen. A giliszta az így ment a levegőbe, így. Igen. Jó, hát előfordul. Majd javítják. Már tolják a dűnét. És kaptam rá kódot, hogy vizén menjek vele, meg mit tudom én, ugye. De nem mozgat. Pont ezen dűnődtem. Azt a kurva. Az szép volt. Köszönöm. Ez szép volt. Stefan the Gameplay. Köszönöm. Viszont kívánom. A Lords of the Fallen 2-re? Dark Orbit mutó. Hát ugye nemrég jött ki a Lords of the Fallen, ugye a reboot, úgymond a nullából, Unreal Engine 5-ben. Az patchelik, meg most kapott javítást, meg még egy rohadt nagy patchet, meg kapott kooperatív módot is, úgyhogy azt szerintem most még egy darabig várjunk azzal. Ez is hogy dűne össze, igen. Na mutassanak olyat, amitől beleremeg a lábam. Hogy belereng a föld. Run Air. Szia! Micsoda a legjobb szóvíz csati. Igen, amúgy igen. Sziasztok, micsoda játékok lesznek, nem baj, majd egyedül jobbat csinálunk, ilyenek az indik. Ez mi? When the void calls. Amikor a mélység hív. Nazralat? Nem. Ez mi? Some say time stops for no one. Nekem olyan, mint a Nazralat című játék, amit már nagyon régen csinálnak. Souls-like játék, ez nem kérdés, de baromi jól néz ki. To save what remains of our broken worlds, you need only take my hand. Return to the past, where your journey. Hagyjad már. Hagyjad már, hogy a Chronodis így néz ki, megőrülsz. Takarod. Hát ez hülye vagy, és az is MMO, nem érted? Így néz ki az MMO. Menj már a francba. Elment az eszük. What is more compelling to you, sir? Just as he once came to me, filling that dark tower with light. What happened while I was out? So I hear you. Kronos Odyssey az beszarás, azt elmondom. Runner, nagyon szépen köszönöm. Abba a pillanatban várjál.
Like, szívecske. Nagyon szépen köszönöm. Köszi szépen. Bocs. De ezek a hangok. Na várjál. Focus Entertainment. Oké, valami oldalnézetes. Jó, oké. De jónak tűnik nyilván, tehát aki szereti az ilyeneket. Migiri. Migiri. Mio. A legjobb miattható. Bocs. That's Mio, Memories in Orbit, a stunning new Metroidvania platformer that has a demo on Steam you can play right now as part of Next Fest. What you're about to see next is a stop-motion co-op platformer where everything has been crafted by hand. It's called Out of Words, and I'm honored to show it to you today. Tök jó. Mutasd kérlek. Már most akad, figyeld. Ja. Jók a stop motionok. Én nagyon értékelem, hogy ezt így kézzel megcsinálják és tényleg mozgatgatják. De játékban kurva idegesítő. Szóval, mármint nekem legalábbis. Jó, tehát az egy az egybe Split Fiction 2 konkrétan, vagy hát na. Fölidegesít konkrétan. Out of Words. Kifogyva a szavakból. What a really unique and different game. This August signals the release of Mafia: Ja, The persze, Old Runner, Country, the abszolút, next tehát entry in tényleg. the acclaimed Mafia franchise. Új Mafia? At Hangar 13. It's a gritty mob story set in the brutal underworld of 1900 Sicily. Here is the Summer Game Fest trailer. Trailer vagy gameplay? Betrayal burns because it can only come from someone close. Én se tudtam. Runner, én se tudtam. Azért nem néztem meg. Na lássuk. Sono Enzo. Mario, auditore da Firenze, ja? My friends. Buongiorno. My beautiful daughter, Isabella. Don Torrisi looks out for people around here. Sometimes the client is feeling less than cooperative and we need to, teach them a lesson. Gameplay mutassatok. This is between us and Spadaro. Milyen jó hangja van az öregnek. Commitment means everything. If this is how he wants it, this is how it'll be. The Dons noticed you, Enzo. This is an opportunity. Do you wish to commit to this family? Anyád. Enzo! We can't let them get away! When Isabella became involved, it became our business. Puttana. It's family. Loyalty is everything. We do not always get to choose what we do. We can choose who we are. And who are you, Enzo? Oké. Hopp, elvették. Augusztus 8. Augusztus 8. And if you thought that guy was a stud, just wait till you see this next game. LEGO Voyages captures the creative, hands-on spirit of classic LEGO play and LEGO will also játék, király. support a friend's pass. Micsoda tegnap just lánya, like holnap Split nővérem a Fiction. fia. Here's the first ever look. Ezt nem hiszem el. Ez jó, ez jó, ez jó. Midorony Nómi, jó van. Jó van. Igen, király, köszi. Kár volt. Kigurult a szeme. Ja, bocs. Itt most konkrétan szemben vannak egymással. Bocs. Enzo volt. Én Enzót értettem. De tényleg gyorsan elvették a képet, és egyébként augusztus 8-at írtak, ha jól tudom. Ha jól láttam egy pillanatra.
Tehát ez tipikusan az a játék, ami tök jó, meg full chill, de inkább befizetnék magamat mondjuk egy végbéltükrözésre, mint hogy ezzel játszak. És most ez nem viccből mondom. De nem tudom elvenni tőle egyébként, hogy borzasztóan kreatívan meg lehet vele játszani. Voyagers, yeah. Hello, Summer Game Fest! I'm Carolyn Lawrence, voice actor for a few familiar faces you might have grown up with on Nickelodeon. Some with squirrel suits, thank you. Some with science smarts, and some with serious attitude. Családbarát játék, ami part után 4-kor bemindenezve nyácsolva kóposztok. Arra tökéletes. Tehát arra tökéletes. I am thrilled to have a hand in revealing something that brings a lot of those characters together like never before. Meg bemindenezve, és amúgy én is eljátszanék vele nyilván. First look at Nicktoons and the Dice of Destiny. Yeehaw! Figyelj, öreg asszony elkezdett lovagolni a semmin. Oké? Kedves gyerekek, ma elmondok nektek egy mesét. Bocs. Ridiculously handsome wizard would call upon his magic powers to summon the most ferocious, most awesome, most totally radical team of adventurers the land had ever seen. They alone would be able to... Mi történik? SpongeBob, nem érted? De ezt megint elrántottak, el sem bírtam olvasni. It's been almost 2 years since players first stepped into the role of Geppetto's puppet to save the city of Krat from disease and puppet frenzy in Lies of P. Overture is a DLC expansion to Lies of P that transports players back in time with new characters, environments, and of course, imposing enemies and bosses. Here's the exclusive new look. Lies of P. Oké. Következő rész. Jó, ez jól néz ki, igen. Ez továbbra is jól néz ki ez a game. Csak baromi nehéz. Egy idő után. A DLC, ugye? Arra gondoltam, igen. A pisi hazugsága. Overture. Oké. Hoppá. Ugye a Shadow Drop? Mondtam, hogy lesz. Yes, that's right. Overture is available today across all platforms to play, so enjoy it this weekend. Skacok, ott van a Shadow Drop. Serenity Forge, based in Boulder, Colorado, shared this game with me a few months back with a DM that said, Doki Doki Literature Club meets Silent Hill. That piqued my interest. I think you might get a kick out of this announcement too. Igen, igaz történet alapján. I sit at the front of the dinner table where he used to be. 5 plates full. Plates of food. Ez kellőképpen elmebeteg játék lesz, ahogy nézem. Plates of angels. Plates of her legs. Beautiful. Broken.
Plates of flowers. Plates and plates. The garden is lush in the rain, and everything's focused. Mondtam. Dinner's ready. Fractured blooms. There's a hunger that feeds and blooms, and I will feed, and I will bloom. Ez megint mi volt ez? Ez mi ez a game megint? Full elborult baromság. I wouldn't recommend eating those tomatoes. All right, NCSoft is expanding its Blade and Soul universe. Let's take a look at the rich lore and dynamic action in Blade and Soul Neo, just out on Steam, and Blade and Soul Heroes coming soon. Blade and Soul Hero? Verekedős játék? Oké. Nem is ismertem. Oké. Még egy játék, ami nem játszom. A szemtelen. One Punch Man. Igen, Midori no Mi, pontosan. Jó, hogy ez valamilyen, oké, crossover. Mindegy. A 7 halálos bűn. Ez a játék címe. És minden színes. Minden is full over saturated. Meg amit el lehet képzelni. A lassan vége az úgy néz ki, hogy még egy óra van hátra. Skacok, skacok. Még egy óra van hátra, nyugi. Jó lesz ez. Jó lesz ez. Viktor, értem, és igazad van, egyetértek. Annyi pénzt termelnek, hogy nem hiszed el. Már nem nagyon van kiírva, hogy Xbox. Abba pillanatban. Igen, ezt már néztük. This is a technological showcase set in the world of The Witcher 4. Human Creator is now fully integrated into Unreal Engine. You're seeing me live in real time.
Squid Game will be coming to UEFN. It started with an Sajnos nem runner, sajnos nem. A serious contender for Game of the Year. That Mongil Dive will be exclusively on the Epic Game Store. Ez mondom ilyen gyors recap, hogy mi volt. We find a way. Unreal. Okay. Kövi. We altered the course of nature. No Man's Sky. Genetic power across Nem. continents. Az micsoda? Now it is up to us. Jurassic Park? What we have Valakit írta följebb a Jurassic Park. to find hope within this chaos. Well, to help Ja, Jurassic Park, már a zene alatt az. Find a way. Oké, Jurassic World Evolution. Azt figyeld. Milyen jó pálya izé, Creator. Jó, jó. Október 21. Oké. Hi, I'm Szia, Lajos. Celia from Yacht Club Games. 10 years ago, we broke new ground with our first game, Shovel Knight. Today, I'm thrilled to share a world premiere look at our next IP, Mina the Hollower. Hogy micsoda? Mina continues our traditions of refining retro gameplay for a new generation. It's a bone-chilling adventure that it blends intense combat, free roaming exploration, and precise platforming. As Mina, a whip-wielding hollower, you'll burrow through danger and unravel the mysteries of a cursed island. A decade ago, we unearthed a groundbreaking Zoltán, legend. egyetértek This amúgy, year, igen. we're Igen, bringing pontosan our nálam is next ugyanez. bona fide classic. Meg azok a visítások japánul. Megőrít. Hú, de vártam már ezt a játékot végre. Szia, Vera! Ilyeneket mondasz, és ki Vera víz. Bocs. Summer Game Fest. Tök jó. Körülbelül, igen. Még jó, mindjárt fölvezek egy ilyen retro pornó szemüveget. All right. This is a special one. Our next game comes from a well-known developer that has done... Yeah. Kyle Bossman, everyone. Final Bossman. All right, well, let me see what this says. Oh. Hey, Jeffy. If you're reading this, it means three things. Number one, you're killing it at the fest with your oodles of totally natural charisma. Debatable. B, I'm at your house playing long darts with the fam. And three, you're gonna do me a solid and skip that Silk Song trailer so you can pimp my revolutionary VR gaming venture that will shock the industry probably. A wet one on the lips, comma, Wade. All right, Deadpool VR játék? Vagy sima? Figyeljetek. Ooh, Red Band trailer. Hell yeah. Handcrafted with cuddles by the Merc with a MetaQuest. Kick back and bask in the glory of gaming's first quintuple A tropical farming sim experience. Oh, hi, new friend. Oh, yeah! Escape the turd burger of late-stage capitalism and enter a world of VR magic and wonder. You'll care for exotic pets, the elderly, and this fucking thing with hip-hop Satan. Oh, hi, don't worry, he's a fascist. He deserves this big time.
This guy is a total dick. What the hell? Who designed this shit? I wiped my ass on this first. You're welcome. Who got the lobotomy with fries? All your dreams of being inside me come true in VR. Spider-Man gets Insomniac, and I get this shit? I'm craving Korean barbecue now. Is that weird? Whoa! Ez egy jó dolog egyébként, tehát ez tényleg tök jó. Ez tök jó. Jobb lett volna, hogyha kapunk egy igazit. Mindegy. Mármint egy normál verziót. Last year at Gamescom, we announced Dying Light the Beast, the culmination of a decade of Techland's experience building survival horror games. Kyle Crane is back as the player character in this title that blends open world and action survival Viktor, az a baj, igen, Let's take a look at the latest trailer with some big news, jobb grafikával. the release date. Tehát jobb grafikával nem bírja el. Na, és megkapjuk a Dying Light the Beasthez nem csak most egy bemutatót, hanem a release date-et is, a megjelenési dátumot. Oké. What can you tell me about the Baron? He's a narcissistic sociopath. He's experimenting on humans like they're lab rats. God only knows what the Baron's planning to do with those monsters. Oké. Na ki mit mond, mi lesz a megjelenési dátum, mit tippeltek? Én azt mondom, hogy szeptember 2. Nem, várjatok. Ja, szeptember 2, szerintem. Írjátok be chatbe, hogy ti mit gondoltok. You want revenge? Damn right I do! Igen. Hagyjad már. Oké, augusztus 22. Egyébként a vicc, hogy a másik, amit akartam mondani, az augusztus 20-e lett volna, de mondom nem, legyen szeptember. Augusztus 22-én érkezik, skacok. Oké. Oké. Augusztus 22. Király. Jöjjön. There's the big news. Dying Light the Beast is coming on August 22nd, Gamescom week. All right. This next game draws inspiration from classic coming-of-age films to capture the highs and lows of adolescence, the bonds of friendship, and the nostalgia of growing up. Mixtape comes from Beethoven and Dinosaur, an Annapurna Interactive, and this is your exclusive new look at this game that plays like a love letter to teenage memories. What are we doing? What the Hanging out, getting buzzed. I've got to get out of this place. Ja, maffia után. Tökéletes. At the end of an era, when everything's about Stop motion, nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. to look back on your greatest hits. Mom, who is it? One moment. It's the pigs, darling. Shit! This year, experience a retrospective like no other. Mert tetszik egyébként, ez egyébként nekem tökre tetszik a stílusa meg a hangulata a játéknak. De miért? De miért ez stop motion? Vagy ki lehessen kikapcsolni? Iggy Pop, ja. Silverchair. The Cure. I love The Cure. Experience it for yourself. Mixtape. Nothing but the hits. Hát Andor remélhetőleg nem. I
trust you have seen it. A beautiful Ez mi megint? Mindig. where harmony reigns. Will you struggle until your last fleeting moment? Your destinies are sealed. There is no escaping them. That is why we must end you. Right here and now. On your guard. This is gorgeous. Take this. Ez baromi szépen néz ki, tök jól néz ki a game. And just getting started. Let's put it into action. The surge of power. Savor each moment. Now, get ready. Everyone, are you with me? We will live on in this world. No matter what hardships await. Sejtemem sincs, hogy mi ez mi lehet amúgy. Filled with hope. Ez valami új IP amúgy. FPS very big ázsiai. And the guardians of the sacred tree. Tower and the Guardians of the Secret Tree. Szeptember 19, okay. A beautiful game. That was the global announcement of TOA, a new roguelike from Vas Gábor, and developer Brownies, a game drawing from classic Japanese art with a whimsical spin on Eastern mysticism. Next, we want to introduce you to a game made by a first-time solo developer in Bandung, Indonesia. With the help of 9 of his friends, he's built an intense action beat-em-up with brutal hand-to-hand combat set in his hometown. This is Acts of Blood. Oké. Ez egy ember csinálta. A verekedős. Tudjátok. No peace. Just names on the wall. The hunt isn't over. Not until I kill them all. Ennek a demójába toltuk. Ja, solo developer, ja. Tudod, mennyibe kerül, Gergő, a játékomat meghirdetni? Így főműsor időben? Beszarsz. Brutál drága. Ja, The Acts of Blood. Igen, igen, igen. Amazing what these solo devs could do today. Now it is time for the reveal of the next game from Montreal-based Tribute Games, the makers of TMNT Shredder's Revenge and Marvel Cosmic Invasion, which you saw a little bit earlier. If you're like me, you've been waiting for more than a decade for this reveal. Én annó kaptam egy árajánlatot, és a 4 évvel ezelőtti Summer Game Festre volt egy 1 perces reklámblokk, 35 000 font. 1 perc. 35 000 font, jó? Az 16 millió forint körülbelül. 1 perces ilyen reklám, ilyen bejátszás. Csak úgy mondom. Nagyon jónak tűnik. Na, itt vagyok. Várjatok? Így nem zavar a képernyő. Nem zavarok a képernyőn. Egyébként, micsoda, hello mindenkinek, szia Warzone, halli, ciao ciao. Szerintem nem rossz, de az Xbox jobb lesz. Meglátjuk. Ja, 16,5 millió. 4 évvel ezelőtt. És kacok, 4 évvel ezelőtt volt ennyi, most már nem annyi.
Most már sokkal drágább. Na hát ez az Nagy Gábor, hogy vissza se hozza. Tehát... Tényleg nem. Tehát legalábbis én nem... Hogy? Ha befektetőkkel, igen. Úgy igen. Fist flying in a brand new brawling adventure in EX. You'll battle through space-time and the streets of my hometown of Toronto with Scott, Ramona, and 5 of their former rivals in this online 4-player co-op adventure with a story written by Scott Pilgrim creator Brian Lee O'Malley. All right, we're going to be right back, but first we have a very special message from Maggie Robertson, TGA winner in 2021 for her performance in Resident Evil Village. Várjál, figyeld. Ah, there you are. Wait long. We've been preparing delightful ways to make you suffer. So enter the village if you dare. Valami van. We've slashed the price to be lower than ever for you simple little man things. DLC. Still thirsty? Worry not, you ungrateful wretch. There's plenty more fun to go around. No, valami van. Now cease this foolishness and make your decision wisely. Igen. Most ez mi volt ez? First Descent nem rossz egyébként. A kurva élet, bocsánat. Szerintem a férfi játékosokat akarják bevonzani ezzel a trailerren, de nem biztos. De várjatok, most lesz egy crossover a First Descendant meg a Resident Evil között? Breakthrough. Since the dawn of time, humankind has been obsessed with the hard. Gurulok én, lépeget ő. Bocs. Now, a glorious morning has dawned on something that's simply harder. Scum. Ez még megy ez a játék? Your hard just got harder. Full launch, tehát most fog ellancsolni, tehát egész ideig ugye Early Access-ben volt. Na, figyeljetek! Figyeljetek! What are you doing here? Come with me. At first, I thought it was just broken synapses in my head. Keep your light beat on. I haven't had company in years. Igen, Imre, az olyan lesz. I've been seeing things. Like a part of me that's been buried down deep feels like it's just knocking to get out. I've seen you around, Charlie. Maybe this is the real me. Diaz, you were a good soldier. Don't be part of the future. It's activating. Június 10, de az a baj, hogy rengeteg olyan jeleneteket mutogatnak belőle, amit már láttunk egy csomószor. Szóval... Na várjál, ez valami más. Hitman vs Mind's Eye. Oké. Hi everyone, I'm Hakan Abrak, CEO of Interactive. We can't wait for you to discover Mind's Eye when it launches on June the 10th from Build a Rocket Boy and IO partners. And yes, you may have noticed Agent 47 will be contracted for a very special assignment in Red Rock City.
Igen, 007. This week we finally revealed 007 First Light to the world, and your reactions were heartwarming. It's coming in 2026, but we want to make the wait more exciting. We are bringing someone into Hitman, the World of Assassination, who is very dear to the Bond universe. Let's take a look. Oké, tehát ebbe is belerakják Hitmant. Your target is the elusive shadow banker, known only as Le Chiffre, a financial mastermind with suspected ties to the criminal underworld. He has arranged a high-stake poker game at the Casino Monarchique. Nem annyira hasonlít, de nagyjából. Our clients have deemed this unacceptable. I've invited these people for a reason. I know their weaknesses. Mr. Rengang, he's too impatient, and Miss Bai, well, she likes a drink. Don't know about the newcomer, Mr. Smith, though. He's the only wild card. Well, this is turning into an interesting evening. Welcome to the VIP room here at the Casino Monarchique. Reaper. Unusual name. Names are for friends, wouldn't you agree, Mr. Le Chiffre? Okay. Okay. There you have it. Hitman and 007 are coming together in a very unexpected way. We know our players waited a long time for 007 First Light. It's just around the corner, coming out next year. However, Hitman is live right now. Hitman mostantól elérhető. And I asked a fellow Danish friend to join me here. As a matter of fact, he is here with us today. That's right, everyone at Summer Game Fest, please welcome the great Mads Mikkelsen. Na, itt is van a színész. Good to see you, Mads. Thank you for joining us, and thanks for coming to Summer Game Fest. It's a peaceful Mads, life. you are Cliff, but you're also Agent 47's next target as Le Chiffre, the villain we know from Casino Royale. Yep, that's it. And you know, this is, I've always had a deep love for this character. It's a role that means a lot to me because of a lot of reasons. So when Haggard gave me the chance to step into the shoes of Le Chiffre once again, I did not hesitate for 1 second. But this time is a little different. He's more confident. He's dangerous. He's not just a brilliant mind hiding behind a desk. He is visceral, unpredictable, and ruthless. And let's just say this time he doesn't outsource the violence anymore. So this mission is set in a casino in Paris. We want to make an homage to the movie Casino Royale while keeping surprises for our players. James Bond and Agent 47 have very different set of skills, and the mission will be handled in very different creative ways. Yeah, he's not going to beat me in poker. He's going to figure something else out. So I guess it is not just about the shot, it's about the bluffing around the table this time? Yeah, sure, exactly. It's the Chiffre is always like 2 steps ahead of you. He reads you before you read him, so it's a little like bringing a chess player to a poker game. We built the mission to allow several parts, unexpected characters, appearances, and even custom poker mechanics. Wow, all right, well, when do we get to play this? That's the best part. We wanted to surprise you, so the team is updating the game as we speak. Tehát most jelenleg update-elik a játékot, a Hitmant, és mostantól játszhatjátok ezt a DLC-t, ezt a kiegészítőt, így most, amit most láttok. And if you play it, you'll unlock a unique reward in 007 First Light. Amazing. És ha végigjátszátok, akkor kaptok egy rewardot, egy játékbeli itemet, vagy valamit, majd a 007-es játékhoz. Great stuff. All right, now here's the announcement of a new party game coming later this year that will delight LEGO fans, made with over 1 million LEGO bricks, 300 minifigures, and over 700 trillion minifigure combinations. It's Saturday night somewhere, so make some noise for LEGO Party! Get ready! For a nail-biting competition. We're minifigures, Dad. We don't have nails. It's an action-packed contest to collect the most golden bricks. But will you be helped by friendly krakens? Or hindered by evil monsters?
or lightly toasted by a flying lizard with wings. That's a dragon, Ted. And what about our amazing mini games, Ted? We've got more of them than you can count. More than 10? It's actually more like 60. Whoa, that's a lot. Mondjuk ezek jók, hogyha van valakivel, akivel kooperatívba tudjátok tolni. Az úgy jó. Anything? Anything. Anything? Yes, anything. Okay, but certainly not a giant crab, a mythical king cobra, Hát én is, Gábor. or Master Wu smashing a crate. Those were literally just on screen, Ted. Wow! We've got all that and more in LEGO Party! Whoa, that is looking mighty tasty. No, ez mi? All right, next, a new look at a new team shooter from Dreamhaven and Moonshot Games. 20 players across 5 ships venture into the most treacherous region of space, hoping to get their hands on the artifact. The game is called Wildgate, and the open beta starts next week during Steam Next Fest. And we're also very happy to announce the game will launch on July 24th for PC, PlayStation 5, and Xbox. Let's see what it means to get into some serious space shenanigans. Na nézzük. Danger, reactor overload. I've got the artifact. Laser round installed. This feels bad. Now their ship is flying. Is that the artifact? Ez most milyen fajta játék? Ezt nem is értem. This'll be good. Good thing that wasn't our ship. Nem is értem. I'm proud to reveal to you the next game from Toronto-based Drinkbox Studios, the team behind the Guacamelee series and Nobody Saves the World. They're making a full 3D game that can be played alone or with a friend in co-op. You can find out more during Day of the Devs right after the show, but for now, here is the global reveal of Blighted. Looking over this decaying world, one can only wonder, how did it all come to this? It began with the ancient rituals, the dead buried with a seed from the trees of memory. Those who ate of the fruit saw the lives they lived and passed their knowledge to future generations until Sorcisto, in his lust for power, consumed the brains of the living, spreading this blight. You harbor it too, I see. Mondjuk ez jól néz ki amúgy. Overwatch az űrben, amúgy igen. Ja, olyannak tűnt. Should you fall, pray the vultures consume you before the blight does. Blighted. Okay. There is more Blighted coming up right after the show in Day of the Devs. All right, next is a first-person survival action horror game from Team Clout. It's a new team of 50 with founders in Canada and Armenia. They partnered with the new Munfish Powerhouse label to bring this insane Unreal Engine 5 game to life with unpredictable monsters and visceral dismemberment. Here is your first look. Na lássuk.
De most ez már tényleg a játék, vagy... Ez megint nem tűnik gameplaynek most, nem azért. Úgyhogy nem tudom. Azt a rohadt. Amúgy én ezzel tolni fogom, mint a disznó. Az igen. Skacok, ez More little babies. All right, Mecha Break is one of 2025's most anticipated shooters, with its previous beta amassing over 300,000 players on Steam and 3 million players in total. In this game, you explore a sci-fi universe and pilot powerful mechs, immersive aerial and ground combat. As a top wishlisted game, players are clamoring to know just one thing: when is the release date? Well, here's Mecha Break's latest trailer with the answer you've all been waiting. Itt volt a Resident Evil 9-etek, amúgy. Jó ez az ill, jó néz ki. Ezt a gameplayt, ezt rohadt nagy fenntartással kezeljük, jó skacok? Ugyanis jelenleg a Capcom nem tud ilyen játékot csinálni, ami így néz ki. De akkor egy kis fejlesztő csapat fog, ugye? Legyen úgy. Mi ez, Gundam? Ez Gundam, nem? Hát az a játék, ahhoz, hogy így nézzen ki, meg így fusson, meg így minden ez legyen, az jelenleg nem tud ilyet grafikus engine, így ebben a formában, 100%. Hát 2030 körülbelül. Mecha Break. Ja igen, ezt még annól mutatták is. In this next title, small-scale players traverse the oversized world around them. Nagyon régóta készül az ill, és elég sok videó van róla, szerencsére tényleg így néz ki. Megnéztük a videókat, illetve azt, hogy hogyan készült, és az egészet Blenderben csinálták, és úgy csinálták, mintha a játék lenne. Tehát úgy rakták az olyan kamerát raktak, meg úgy, meg mindent, mintha FPS-be menne az egész. Az egész egy animáció volt. Ezért mondom, hogy ez a játék így ebben a formában nem tud kinézni jelenleg, mert semmilyen számítógép nem vinné el. És utána mondták, hogy átrakják Unreal Engine 5-re, mert hogy abban szeretnék megcsinálni. De most itt nem volt kiírva, hogy Unreal Engine 5, legalábbis én nem láttam, és az Unreal Engine 5 így ebben a formában ilyen displacementet, ilyen csonkolást, ilyen részletességgel ilyet nem tud. Lehet, hogy hasonlóan fog kinézni az ill, igen, ez 100%, de jelenleg ilyet így ebben a formában még egy Capcom sem tud megcsinálni, egy kis csapat meg 100% hogy nem fog tudni. Nyilván az én véleményem, remélhetőleg tévedek. Remélhetőleg tévedek. Komolyan. De ez így ebben a formában, ez túl jól néz ki. Szóval, de mondom,
tévedjek. Rohadtul örülnek neki, a tévednek, és ez tényleg így néz ki. Úgy, hogy a Capcom nem tud ilyet csinálni. Infinite Simers. 2026 marks the 30th anniversary of a legendary video game franchise that I think we all know very well. Please check this out. Na? Happy birthday to you. Hoppá! Hopp, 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 hopp! Resident Evil, skacok, Resident Evil! Happy birthday. Happy birthday to you. And to celebrate early, a special message from Takeuchi-san. マギーさんありがとうございます。カプコン竹内です。皆様のおかげでバイオハザードも30周年を迎えることができました。ありがとうございます。さてお待たせしているバイオハザードの最新作なんですが、もう少しだけ後回しするぐらいの間だけお待ちいただければと思います。それではこれからもバイオハザードシリーズよろしくお願いいたします。ありがとうございました。Na, most mi van? I need a glass of wine too. All right. Thank you, Takeuchi-san, for that very special message. We cannot wait for when the time is right to share more leading into the anniversary of Resident Evil. Now it is time for the next big update for a beloved franchise. WWE, oké. Ahogyan szerintem kéne, írja, a Dead Island 2-t már másodjára játszom, és nagyon hasonló a darálás. Igen, a Dead Island 2-ben nagyon jó nagyon megcsinálták, de speciálisan fejlesztették ki Unreal Engine-en belül azt, hogy abban olyan legyen a csonkolás. Ez tényleg így van. De mondom, az én rohadtul tévedek. Remélem, hogy így fog kinézni, de akkor lefossuk a falat. De ez full cinematic volt. Ez nem in-game volt. De mondom, tévedjek. Annyira jó lenne. Itt mi történik most? Szia László, Hali, ciao, felébredtem. Abba a pillanatban. Jó reggelt. Ezek amúgy kajakszopatják az embert. Vera, attól én is félek, igen, hogy az ilyen belengető volt. Most igazából, ahogy a Witcher 4 is kinézett, az emlékszünk, hogy például a Witcher 3-at, amikor legelőször bemutatták, hogy gameplay, meg mit tudom én, és közelében nem volt a Witcher 3 annak. Én úgy gondolom, hogy ez valami hasonló lesz. Valószínűleg nem 100%-osan fog úgy kinézni, de nagyon megközelítően. Én így gondolom. Aztán majd meglátjuk. Ja, majd meglátjuk. Emmi? Last flag. Zoltán, én is azt hittem. Adios! Wishlist
Egyébként, amit írtál, Gergő, hogy a Witcher is azt mondták, hogy az a cél, hogy nem egy... Hogy ez a cél nem az, hogy egy az egyben ilyen lesz. Szerintem az ott egy developer devkiten futott amúgy. Gyorsan kibildeltek belőle egy verziót. Ja. Next, we have a beautiful new trailer for a Souls-like action RPG game developed in China by Lenzi. Wuchang Fallen Feathers, which is launching on July 24th. Here's a look. Július 22-én érkezik a játék. Lássuk. Rohadtul várom. Really what you wanted? Fate is all set in stone. You can't change how it ends. Jó, hát brutálisan jól néz ki. Kérdés az, hogy Souls-like játék lesz, vagy ugyanolyan boss rush, mint a Wukong? What will it take to finally awaken you? Július 24. Abba a pillanatban. Where is the Wu-Tang Clan? Wu-Tang Clan. Find them. De Wu-Tang az egy zene, nem? Azok rapperek voltak. Ez mi? Ja, hogy ez ugyanaz. Ghostface Killa. Ja, ezek zenészek, ugye? Ghostface Killer is calling on you to rescue his Zoltán, az olyan lesz, mint a Wukong, ugyanúgy, ha jól tudom, Unreal Engine. Jó lesz ez a játék szerintem. Mindenképpen belenézem, mindenképpen játszunk vele. Now, here's a new look at Guild Wars 2, which has new updates, including player housing, and is free to play. This weekend, to celebrate SGF, you can take advantage of double XP all weekend long. Guild Wars, okay. My calling takes me far from home, where shared struggles form fast bonds. My greatest advantage? Adaptability. Their greatest weakness, me. Ja, hát az a nem, Runner, az a nem. Igen. My story is yours. WXP. 10 perc van hátra a showból. Mit tippeltek? Mit fognak mutatni? Igen, tehát nem is teljes áram fog menni egyébként, a Gábor is, ahogy írta, igen. Macskás játék. Oké. Okay.
Legyen úgy, Gábor. Kilenc perc. Most néztem, hogy mennyire jól fut a Cyberpunk Nintendo Switch 2-n. Szarrá akad a játék, csak mondom. Tehát megveszed, de cserébe legalább szarul fut. Tehát olyan szinten akad, hogy ilyet nem láttatok. Enter a surreal world where you're a down on his luck outcast who has to battle his inner demons, literally, in this action roguelike. Here's Into the Unwell. Akció roguelike. Lássuk. De... Nyomorult macska. Another relapse, huh? Get well soon. Maybe it's too much for someone like you. Delusional. It won't always be so easy. Volt régen az a játék, amilyen oldalnézetes volt, és ketten lehetett menni, ez megvan? Mint ha ők csinálták volna, nem jut eszembe a címe. Tudjátok meg, gondolom, hogy borzasztó nehéz játék volt. Into the Unwell. Oké. Okay. Splitgate 2, ja. Hey guys, I'm Ian Prue, the co-founder of 1047 Games. When we started Splitgate in our dorm room, we just wanted to make a game we could play with our friends. And 20 million of you played with us. Now, with the help from our amazing community, we've built Splitgate 2. Cuphead. Why? Igen, arra gondoltam, Because igen, I grew köszi up Vera. playing Halo. Igen. And I'm tired of playing the same Call of Duty every year. And I wish we could have Titanfall 3. Okay. With Splitgate 2, we asked ourselves, how would we take portals to the next level? What if you could portal to entirely different worlds? So we combined the action, movement, and gunplay of arena shooters with the scale and intensity of something much bigger. Splitgate Battle Royale launches free right now, and it's fucking awesome. Oké. Ingyenesen most indul a Splitgate Battle Royale. Shadow Drop. Na, ezt figyeljétek. Teljesen ingyenes kacok. Ki kéne próbálni, nem? Na jó, az menő volt.
És jön mindenre. Now we are honored to showcase the latest project from the talented minds at RGG Studio in Japan. Valami van. Yakuza? Jacuzzi? Ez mi? Ez mi? Ez Yakuza, nem? Vagy új IP? Jó, hát barom jól néz ki. Jap then, huh? Don't I look like one? You're not? So, what are you then? Sana. 俺が知りてえや。Project Century. Stranger Than Heaven. You saw it at TGA last year as Project Century set in 1915, and now the full name has been revealed. Stranger Than Heaven, the brand new title from RGG Studio. This time it's now 1943, and knowing RGG, I'm sure more surprises are surely on their way. Jól néz ki. All right, well, we're almost done here, but we do have one final, very special global game announcement to share with Van final, utolsó. Today we've showcased a lot of projects from teams around the world, including many brand new studios, and we're proud of that. But this one comes from a studio that is no stranger to delivering blockbuster games time and again. When I first got a glimpse at this project last summer, I was absolutely blown away by the scale, scope, and ambition of this developer's vision. And while there are many places, really any place, this game could have been revealed, we are so deeply honored that we get to share it with the world right here at Summer Game Fest. Na. Odd. Kojima játék az Odd. Ez mi? Ez mi? Grace. Grace. Grace Ashcroft. Yes? My office. Várjatok, ez Resident Evil. Ez Ashley. Ez Ethan Wintersnek a lánya, nem? Skacok, ez Ethan Wintersnek a lánya. Vagy nem? Ez Rezi. If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops. Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now, I need a good technical analyst on this. Okay. I need your eyes on the crime scene. The Renwood Hotel.
I know that's where your mother was murdered. Alyssa died 8 years ago. Perhaps it's time for you to face the past. Az. Grace. Azt a kurva. Hey! Azt a rohadt. Stay close. They're coming. I know now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft. Investigating all these strange deaths, huh? We need to keep our voices down. Have you seen the same shit I've seen? Ez Rezi 9, ott az open world. Please know that you Ott a nyílt világ. Everyone's gone. Raccoon City, Police. Oké. Szevasz. Szevasz. Resident Evil Requiem. Oké. Oké. Hagyjad már magadat. Hagyjad már magadat. Annyi. There you have it. Annyi. Resident Evil Requiem. And it will be playable to fans this August at Gamescom, where we'll also be hosting Opening Night Live on Tuesday, August 19th. Resident Evil Requiem marks a bold shift for the franchise, both in tone and gameplay, and today's reveal isn't just about survival horror. Expect high-stakes cinematic action too, with much more to share soon leading up to its launch on February 27th, 2026. Amazing. Thank you, Capcom. That was an amazing announcement. Glad we kept it a surprise. All right, that's going to do it for our live Summer Game Fest show. Let's thank our co-host, Lucy James. Didn't she do a great job, everyone? Good job. Lucy got to see the trailer for the first time. I know. Too. I can't believe it. You Egy éven kept that belül so secret. Very top secret. All good. All right. Well, there's much more Summer Game Fest to come. Make sure to visit summergamefest.com to see a listing of all the digital events this weekend. You can watch and to highlight even more games, including the Xbox Games Showcase on Sunday. And stay tuned online to see coverage of many of the playable games at Summer Game Fest Play Days that's taking place this weekend. Raccoon City visszavár, And így make van. sure to stay tuned for Day of the Devs, which is coming up next with additional new reveals from incredible independent studios around the world and deeper looks at some of the independent games we showcased today. Thanks so much, everyone. Awesome. And thanks to you, Lucy. Great job co-hosting. All right, that's going to do it for Summer Game Fest. We will see you at Gamescom on August 19th. Thanks, everybody. Zsír. Zsír. Jó, skacok. Szevasz. Abba a pillanatban. Jó, oké. Hát akkor végül is megérkezett, ami kellett, ugye? Micsoda, már gaming. Szia! Skacok, új Black Ops 7 vagy BF6-ról volt szó? Nem. Arról nem volt. Csak jó játékok voltak. Viccelek. Jó, figyelj, skacok, akkor ennyi. Resident Evil jön. Én egyből azért mondtam, hogy az Ethan Wintersnek a lánya. Egyből úgy... Tehát én már, mondom, az első pillanatban nekem az Rose volt, ugye, aki ott volt. Nekem azért egyből mondom, ez biztos Resident Evil. Ez 100%. Ha nem is a 9, de biztos vagyok benne, hogy ez az. És az volt. Tehát ennyi. Jó. Azért voltak jó gémek, na. Volt egy-két, persze, volt egy-két olyan, ami úgy olyan volt, amilyen. De azért voltak jók egyébként. Micsoda, Mario, szerinted mennyi sztrájkot kapsz erre a live-ra? Hát ezt nehéz megmondani. Copyright claimet biztos, hogy kapok egy 4-5-öt biztos. Tehát az biztos. Ami fontos, kacok, hogy holnap ugyanúgy lesz Day of the Dev, tehát a fejlesztők napjai. Megnézem, hogy mikor lesz, azt is jó lenne live-olni,
Mindenképpen, tehát agyalok rajta. Illetve ugye a következő napokban még lesznek ilyen bejelentések, tehát most azért, mert most a Summer Game Fest lement, a többi napokban ugyanúgy lesznek új játékok, meg még több gameplayt fogunk kapni. Szóval én tervezem, hogy akkor ezeket live-olom. 3,6 strike, igen. Nem túl gáz, nem túl tragikus, ugye? Igen. Nem túl tragikus. Ja. De nem csak vasárnap lesz, mert most ugye most szombat van. Ja, lesz most szombaton, vasárnap, meg hétfőn is lesz valami. Gépigény van. Figyelj, Re-Engine fogja hajtani, akkor az azt jelenti, hogy egy nagyon valamivel magasabb lesz a gépigénye. Hogyha jó okosan megcsinálták, akkor valamennyivel lesz magasabb a gépigénye, mint a Resident Evil 7-nek. 6-nak, vagy akár a Village-nek. Ja. Jó, de azért nem volt rossz. Azért nem volt rossz. Én úgy gondolom, hogy érdemes volt emiatt fennmaradni. Megjelenés napján veszem is. Én is. Igen. Igen. Ja. Jó, skacok. Akkor ennyi. Discordunkon várunk mindenkit egyébként szeretettel, meg ha szeretne valaki tanulni nálunk, akkor Unreal Engine 5, meg Blender, meg minden elérhető, úgyhogy nyugodtan gyertek, mindenkit szeretettel várunk, illetve Discordra ki lesz írva akkor holnap is, hogy milyen livestreamek lesznek, és melyiket fogom közvetíteni, és akkor tudjuk együtt nézni, illetve akkor nem csak ugye, mert hogy a holnap, ma már, most éjfél múlt, tehát ugye most szombaton lesz ugye livestream, vasárnap is lesz, meg ha jól tudom, hétfőn is lesz valami. Ja. Micsoda, elkezdtem itt melóhelyen tapsokolni, mint egy hülye gyerek. De jó az. Hogy értékeled a show-t, Mário? Szerintem jó volt. Egy-két olyan volt, ami egy kicsit olyan semmi, meg nagyon látszik, hogy jön fel az ázsiai régió. Nagyon jön fel az ázsiai. Rengeteg ázsiai játékot jelennek. De rengeteg ázsiai játék jelenik meg. Mindezt úgy, ami nagyon fontos, hogy mondom még egyszer, a következő napokban ugyanúgy lesznek játékok, nem csak játék bejelentések, hanem mellette még gameplayek is lesznek, vagy megjelenő, tehát úgy megjelenő, hogy most amit láttunk játékokról, meg olyan játékokról is, amit majd a következő napokban jelennek meg. Szóval érdemes itt lennetek nektek is, nem csak nekem. Úgyhogy ja. Jó, úgyhogy Discordon mindenkit várunk szeretettel, és Discordon ki lesz írva minden, hogy akkor miről fogok live-olni, és akkor tudjuk együtt nézni a következő játék megjelenéseket. Ja, viszont akkor, és kacok, én lépek. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet mindenkinek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Egyetlen egy frame-et nem dobtunk el. Ne kérdezzétek. Igen. Úgyhogy én megyek. További szép estét kívánok mindenkinek, és holnap akkor várok mindenkit szeretettel újra itt, különböző időpontokban, amikor is mennek majd a livestreamek, és nézzük együtt továbbra is a játék megjelenéseket. További szép estét, és jó éjszakát mindenkinek. Szevasztok!